Hogy érezted magad? Nagyon jól, köszönöm szépen. Voltál már korábban nálunk hajdúszoboszlón? Nem hiszem, azt hiszem nem voltam. Soha? Soha. Fürödni se? Fürödni se, főleg azért, mert na mindegy, ezt nem mondom el. Milyen volt a nyarad? A nyaram, az tele volt munkával, eléggé fárasztó volt nekem. Próbálom lefoglalni magam annyira, hogy tehát mindent ki akarok hozni magamból, hogy ne tűnjek el úgy a sülyeztőben azután, hogy megadatott nekem ez a lehetőség, mert ez valójában csak egy dobbantó volt, ez nem tesz senkit nagyjá, valójában effektív. És aztán lényegtelen, hogy mit gondolnak az emberek, az számít, hogy mit gondolok önmagam. És mik a terveid? A terveim azok... Hát most egyelőre az egyik tervem, hogy szeretnék áttérni élőzenekarra, de ezt olyan szinten, hogy haverokkal szeretném így körülvenni magam. Tehát minden, amit csinálok, az valamilyen szinten baráti legyen az egész, akkor családiasabb hangulata van mindennek. A klippemet is így csináltam, hogy barátok csinálták, ami nem azt jelenti, hogy ettől valami profi lesz, de szerintem valamilyen mozzanataiban lehet érezni azt, hogy ez nem csak egy gyár, vagy valami nem iparszerűen működik ez az egész, hanem bele van véve egy ilyen aprócska kis, hogy mondjam, egy családias hang. Ez a legjobb szó, ami most eszembe tud jutni. Na jó, és akkor zenekar terén is ezt szeretném csinálni, egyelőre úgy néz ki, hogy a basszusgitárossal ketten fogunk fellépni egyszerre. Úgyhogy cajon, basszusgitár, én meg gitár és ének. És hogy érzed most magad az X-faktoros társaid körébe? Jó érzés őket látni. Van, akivel már többször is találkozom, Taránnyal néha össze szoktunk futni, és akkor hát megbeszélgetjük a dolgokat. Hol láthatnak legközelebb a rajongók? Ezek olyan cikik, nem tudom megegyezni a helységbe meg. Dátum? Minden esetre egy biztos a színpadon. Nem tudom. És várhatunk-e legközelebb, akár fürdőzőként hajdúszoboszlón itt a strandon? Hát, hogyha fürdőzőként nem is, de akarok csinálni majd lemezbemutató koncertet is. Az ilyen kisebb körbe fog lenni. Ha lehet, akkor azt hiszem ilyen kisebb klubok, nem is klubokat, hanem ilyen jó hangulatos kocsmákat szeretnék választani minden településbe erre, mert olyan hangulatban szeretném eltölteni az egészet, nem nagy színpadban van, ami nem szeretem a túlságosan nagy felhajtást. Azt szerintem arra rá kell szolgálni, fölösleges felfölényi a dolgokat. Nagyon sok sikert kívánok hozzá, és várunk vissza szeretettel. Nagyon köszi. Szia.